legfontosabb ebben a kérdésben, az ugye a... Gyerekek, partizánok, lefőtt a kávé, hoztam kávét, csokolom. Jó napot kívánok. Csokolom. Ne rákossád, itt szíves, mert az erőszak. A média szabadság, és ugye akkor volt az a bizonyos média háború, amelyik arról szólt, hogy a rádiót és a televíziót kivezesse. Sziasztok! Melyik... Sziasztok! Így egy fokkal. Partizánok, lefőtt a kávé. Nem hoztam cukrot, tejjel, nem tudom mivel szeretitek, Marci majd biztos hoz. Szia Ildés, mi újság van? Lefőtt a kávé. Szeretitek a kávét? Azt akartam kérdezni, hogy miért sírtok, ha azt mondjátok, hogy nem mikroadományok, vagy mikroadományokból vagytok eltartva, akkor most mi a gond? Egy váratlan célszerű. Külföldről kapjátok ne simogass, a lányokat szeretem, csak ne simogass, légy szíves. Nem fel. Én hoztam kávét, beszélgetek. Jó napot kívánok! Tisztelt! Igen. Tessék, parancsolj! Az első után egy újabb váratlan fordulat. Szerintem folytassuk a beszélgetést.